Nekem mondja Csabi. Én vagyok a gyökér Csabi. Soha nem hagytam. Én nem mondtam, hogy nem. Persze, a forró. Hogy már ne érjen a nap. Jó, négy! Vigyázz, Szívj már le macséte. Mesélj az életedből. Egy stand-up comedy csodások. Mesélj az életedből valamit. Öcsém, mint ez zenei cigány, egy megegyük, alaj szukszó fel akarod. Úgy meg egy szitu vagy, egy bírszitu vagy. Jaj, Ne, ott van lesz a cigány. ott van a kezedet. Akkor lesz a cigány olyan. Igen. Sörre ment. Így akkor lesz a cigány. Jó. Tisztáztad. Hogy mondtad? Lesz a cigány olyan. Így van, szerintem ott van. Hát akkor milyen kurva anyádba. Arra vagy. Arra lesz ki. Hova? Anyádba. Mikor lesz olyan közcigány, te hülye fal. Hát, szerintem sosem. Te férek. A bíróság kimondja. Ott van kellene a bizonyíték, mert zenei cigány vagy. Nerfi! Ott van, az összes szitu Találtam cigánynak. te gyökér! A cigány elhagyta. Találtam te Hallod, gyökér! mint Zámbó Imre úgy nézel ki azzal a... Milyen Zámbó Imre? Tehát gyűrűd is van társadalmi. Helye az anyádba! Tehát nem meg oldani. Hát ez van a pecsegygyűrű. Van pecsétgyűrű? Ott vannak, annak nézd, kettő Hol is van van. pecsétgyűrű? De kettő is van, ilyen cizu cigányok. Akkor alá te Mint gyökér! egy hegerű. Hol van pecsétgyűrű, te gyökér? Ott van, mert Ez anyádba! Hallod? Hol van? Hol? leveszed, ez Hol van van. pecsétgyűrű? Itt a helyemen nincsen lebarnóva. Hol van pecsétgyűrű? Két pecsegygyűrű is van. Hol van? Hát most nincsen. Akkor menj a kurva anyádba! Úgyhogy edzésnek vagy. Ennyi! Csabi, most ezzel miket tegyek? Haragszol? Cizu vagy. Egy nikkel cigány vagy. Én vagyok a gyökér. Nem, zenei cizu cigány vagy. Hely faszom vagy. Láttál lesbírni? És hol játszol? Hegedű? Ezt. Na. Vagy Nem, Gordon de direkt Kár. csinálja. Ez a barát. Mit direkt csinálja? Hallod, milyen fajta cigány Szeretem vagy? úgy, csak Gordon Kár. nehezen tudja kimutatni. Milyen valóban? Szeret, csak nehezen tudja kimutatni. Hallod, passzfej, hol a hegedű? Donkás. Hű! Ennyi! Na, ez a barátom, na! Na, ennyi. Ennyi, gyökér, ez a barátom, na! Így! Milyen Így, cigány? te! A tél a cigány, te! Gyökér! Hülye fasz!